2 alkalommal tornáztatok olyan gyerekeket, akik már iskolába járnak, vagy testnevelésből felmentettek, tehát hazakerültek a kórházból, és a gondozás alatt állnak. A gyerekeknek a betegségeit azt 2 részre lehet osztani, tehát egyrészt azt, hogy hol van a daganat, tehát érinte a mozgató szervrendszert, tehát van-e valami mozgáskorlátozottsága, vagy beszűkülésre járás hibái. Van az egyik ilyen típusú ellátás, akik többnyire egyéni tornára járnak, és hosszú távon járnak ide gyógytornára. A másik típusú ellátást az főleg a leukémiás gyerekek adják, akiknek gyakorlatilag a mozgásában nem találunk semmifajta elváltozást, de mégis a kemoterápiának az utóhatásait észleljük, ami elsősorban azt jelenti, hogy a gyerekeknél egy átmeneti csontritkulást okoz, és a csontritkulásból okoznak különböző mozgás sérülések. Gyere! Gyere! Ott az anyám! Hová megy? Figyelembe kell venni, hogy a gyerek hány éves. Tehát, hogy milyen az ő korának a mozgása, tehát így megkülönböztetünk óvodáskort, kisiskoláskort és a serdülőkort. Ezeket a gyerekeket mind külön tornáztatjuk. Tehát nyilvánvalóan az ő korának megfelelő mozgásterápiát kapjon, és hát nyilván vannak olyan esetek, amikor nagyon pici még a gyerek, tehát még nem is kis óvodáskorú, amikor nyilván a szülőket is be kell, hogy vonjuk a tornában. Szorosan össze kell dolgoznunk az orvossal, az ápolónővel, az asszisztensnővel, a gyógypedagógusokkal. Tehát ez egy szoros team munkával tudjuk figyelni a gyereket, és 2 részre kell osztani az egész tevékenységet. Egyrészt ugye meg kell találni az anyjával a megfelelő kapcsolatot, tehát fölvenni a családdal a kapcsolatot, testvérekkel, édesapával, nagypapával, sokszor még iskolákkal is, tehát oda is el kell, hogy jussunk. A másik pedig az a döntő, hogy meg kell nyerni a gyereket. Tehát legyen a gyereknek egy olyan bizalma téren, ahová szívesen visszajön, és úgy kell összeállítani a mindennapi terveket, gyógytorna terveket, hogy ezt a gyerek végig tudja csinálni, szívesen csinálja. Nagyon fontos a játéknak a szerepe, talán minden korosztálynál, még a serdülőknél is, hogy megfelelően tudjuk játszatni őket, és ez mozgásban nyilvánuljon meg. És hát nagyon fontos az, hogy egy érzelmi, pszichés jó állapotot tudjunk biztosítani a gyereknek. Először, amikor bejön a gyerek, akkor természetesen csinálunk egy megfelelő mozgásvizsgálatot, amit a gyógytornászok, hogy milyen izomerővel létezik a gyerek, hogyan mozog, mik azok a mozgásrendellenességek vagy beszűkülések, amit tapasztalunk. Azoknál a gyerekeknél, akik hosszabb ideig kórházba fekszenek, otthon vannak, egy kicsit bezárva, távol a külvilágtól, ugye fertőzésveszélyek megelőzéseképpen, leépülnek, izmaik legyengülnek, és akár ügyetlenebbek is lehetnek, bugdácsolnak. Náluk nagyon fontos a gyógytorna végzése. A gyógytorna különböző területeken fejti ki pozitív hatását, mint például a légzőfunkció növelése, izomerősítés, koordinációképesség, a egyensúlyfejlesztés, finom motorika és a nagy mozgások területén is. Nagyon fontos, hogy ezeknél a gyerekeknél ügyeljünk a helyes testtartásra, hogy ne alakuljanak ki másodlagos mozgásszervi eltérések, egy hosszabb fekvés miatt, és későbbiekben ne azokkal kelljen ugye foglalkozni. Ehhez kellően meg kell erősíteni az izmaikat, tudatosítani a testtartásukat, és mindezt játékos formába kell elvégezni.
A légzőtornával, ami egy nagyon egyszerű feladatnak tűnik, de nagyon sok minden pozitív dolgot tudunk elérni. A gyereket ugye a nagy belégzésekre kell rávenni, hogy orron beszív, szájon kifúj. Ezt mindig nyitott ablaknál, egy tiszta szobába végezzük, a légzés hatására ugye a borda közti izmok erősödnek, a ki- és belégző izmai, a vitálkapacitása nő így a gyereknek, avval, hogy hatalmas levegőt vesz be, egy negatív vákuumot képez a testbe, és így egy pumpa, negatív pumpaként az egész vérkeringés megindul jobban a szervezetben, és így sokkal erősebb és egészséges lesz. Fontos, hogy odafigyeljünk a hát tartására, ugye főleg a gerinc izmaira, hogy egyenesen tartsák magukat, a lapocka közötti záróizmokat, hogy mellkast előre kidönteni, egyenes, hosszú nyak, ezt különböző helyzetekben megéreztetni a gyerekkel, hogy mi az egyenes tartás, melyik izmát kell használja, mert néha ez a legnehezebb feladat, hogy megérezzék. Ezeket végezhetjük hason fekve, háton fekve, akár törökülésben, vagy állásban, ugye fokozatosan is szépen lentről felfele haladunk a gyakorlatokkal, nehézségi szint szerint. Ami leépül ugye a sok fekvéstől egy gyereknél, az főleg az alsó végtagok izmai, mert még a kezét használja többet. Az alsó végtagban ugye a bokaszalagok, az apró kicsi izmok tudnak elgyengülni, ezért a bokasüllyedés veszélye kicsit nagyobb. A combizmok, amivel nyújtjuk a térdet, a farizom, amivel az egyenes állást biztosítjuk, ezeket kell erősíteni. Ezeket soha nem súlyzóval végezzük, csak a gyerek saját lábsúlyával, és mindig játékosan, hogy minél többet és többet tudjunk elvégeztetni velem. A lábizmok erősítése érdekében olyan feladatokat érdemes végeztetni, amelyek egyben egyensúlyfejlesztő is, izomerőfejlesztő is, és még a gyereknek érdekes is. Például 4 kézláb állásban, hogyha hátra nyújtjuk a lábat, és ezt behajlít, kinyújt, itt sok mindenre kell figyelni, ugye egyik lábon és medencén támaszkodik, ott dolgoznak az izmok, hogy a testet tartsák, a másik lábat pedig irányítani kell, hajlítani, nyújtani, ugye a megfelelő izmokkal, ami ehhez szükséges. Használjunk olyan eszközeket, amik elsősorban a gyerek számára érdekesek, ezek legyenek könnyűek, látványosak, tehát például, ha egy labdával az lesz a feladat, hogy össze kell nyomni, akkor ne egy nagy és kemény labdát vegyünk elő, hanem egy nagyon puha, mondjuk soft labdát, amit tehát látja a gyerek is szemreláthatóan, hogy ezt most ő összenyomja, hogy nagy lesz, kicsi lesz, megnő, tehát hogy sikerélménye legyen benne, és ő is örüljön a teljesített eredménynek. A gyakorlatokat végezzük mindig egy tiszta, kiszellőztetett szobába, lehetőleg lent a szőnyegen, hogy egy kemény felületen tornázzunk, tehát semmiképpen nem az ágyban. A szőnyeget terítsük le egy tiszta lepedővel, hogy mégis poratkák és ilyesmik ne tudják veszélyeztetni a gyereket, és legyen tér legalább egy 2x3 méteres terület a gyereknek, hogy különböző helyváltoztató feladatokat is meg tudjunk csinálni. A gyakorlatokat végezzük el naponta, legalább 2 órával étkezés után. Ez körülbelül egy 15-20 perc, attól függ, hogy mennyire tudtuk már begyakorolni. Próbáljuk fokozatosan növelni az ismétlés számokat, tehát kezdjük egy 5-6 feladattól, és akkor egész 20-25 ismétlésig is ismételhetünk egy feladatot.
Gyógytorna feladatsorunkat 4 éves kortól körülbelül 12 éves korig állítottuk össze. Ezt a feladatsort olyan gyerekeknek ajánljuk, akik hosszabb ideje feküdtek, akár 1-2 hónapig, vagy annál többet is, kicsit legyengültek, ügyetlenebbé váltak, koordináció vagy finom motorikába egy kis ügyetlenséget észlelnek a szülők. Kérjük a szülőket, hogy mielőtt elkezdik a feladatsort, beszéljék meg a gyermek kezelőorvosával. Egyes feladat, Maci liftezik. A gyermek háton fekszik, a mellkasán egy Maci ül, megkérjük, hogy nagyon sok levegőt vegyen be az órán keresztül, így megemelkedik a Maci, és majd lesüllyed, ha kifújja. Ez egy légző gyakorlat, ahol ugye megnöveljük a mellkas térfogatát, és vissza kifújjuk a levegőt. Nagyon fontos, hogy nyitott ablaknál végezzük, vagy jól kiszellőztetett szobában. Figyeljünk arra, hogy ne a hasba szívja a levegőt, hanem a mellkasban. 2. gyakorlat, szívószál markolás. A gyerek a hátán fekszik, egy nagy labdán van mindkét lába, vagy a kanapén van, egy széken, ami otthon van, zokni nélkül, és egy szívószálat, vagy egy ceruzát a lábujjai közé szorítatunk. Karmolja meg a szívószálat, szorítja 5 másodpercig, és aztán elengedi. Ez főleg egy vénás torna, ami az ereknek, a vérkeringésnek ugye segít a gravitáció is, és még a kicsi izmok visszapumpálják a vért a testben. 3. gyakorlat, a vonat átmegy az alagúton. Gyermek a hátán fekszik, talpak a talajon, tér behajlítva, megemeli a popsiját, és a vonat átmegy a popsija alatt. Majd vissza leteszi, és ezt így folytatjuk tovább. Ez a feladat a medence körüli izmok erősítésére szolgál. 4. gyakorlat, repül a valamilyen állatka. Mind 4 végtagjába a gyereknek egy-egy kicsi plusz állatot adunk, ugye a 2 kezébe és betújjuk az okniába, hason fekszik, homloka lent marad a talajon, ez egy nagyon jó hátizomerősítő gyakorlat. Megkérjük a gyereket, hogy emelje fel azt az állatot, amelyiknek a nevét mondjuk. Számolunk 3-ig, vissza le, és ezeknek a kombinációját keverhetjük. Ez egy kicsit kognitív feladat is, memória is, emlékezni kell, mert ugye a lábán nem látja, hogy mi van. 5. gyakorlat, labda emel, fejünkre tesszük és vissza le. Hasonfekvés van, kezébe a gyereknek egy labda, ez a hosszanti hátizom, ami a gerinc 2 oldalán fut, annak az erősítésére szolgál.